Sziasztok, Helena vagyok, és ez itt az én könyvtáram. Ez pedig itt a februári jelentés. Rémes, hogy milyen gyorsan mennek a hónapok, nem? Mindenek előtt szeretnék elnézést kérni ezen a platformon is, hogy 2 hétig nem voltam. A február 17-i záróvizsgám elég sok mindennek betett, többek között az olvasásaimnak is, majd a soron következő videónak is. Majd a következő héten ledöntött a lábamról valami istentelen légúti fertőzés, aminek következtében hangom sem nagyon volt, így nem tudtam itt lenni veletek, de most már talán-talán sikerült meggyógyulnom, így újra itt vagyok. Ma tehát hozom nektek a februárban elolvasott és megszerzett könyveket. Február hónapban összesen 3 könyvet sikerült elolvasnom, ami a MOI szerint 1254 oldalt jelent. Szerintem ez egészen jó kis teljesítmény a körülményeket figyelembe véve. Az első John Cure-tól a Gonosz új arca című regény volt, ami elég kis vékonykának látszik, 302 oldal egyébként, és nagyon hamar fel is faltam, 3 nap alatt összesen. Nagyon érdekes volt, ismét egy olyan témát mutat be, ami akár a valóságban is megtörténhetne, egyfajta kettős életről van itt szó, de mégis beleszőtt egyfajta misztikus szállat, amit elég jól sikerült eldolgoznia. John Marlowe karakterénél jobban, talán csak a Dűnében Harkonnen Barrow-tól undorodtam és viszonyogtam jobban, vagy körülbelül egyforma szintűek lehetnek, már nem is tudom. Minden esetre nagyon szerettem ezt a könyvet, és ahogy már említettem a januári jelentésben, ezt dedikáltan sikerült megszereznem ezt a könyvet, egy hatalmas nagy meglepetés volt egyébként az Álomgyár kiadótól, egyáltalán nem számítottam rá, hogy az lesz. Ezzel a könyvvel jutottam el John Cure eddig megjelent könyveinek a feléig, és igazából örülök is neki, hogy még az élet műfele hátra van, biztos vagyok benne, hogy hamarosan a többire is sort fogok keríteni. Ezután következett Rick Riordan-től a Csata a labirintusban, ami a Percy Jackson és az Olimposziak sorozatnak a 4. kötete. Ez egy újraolvasás, amit még 2 évvel ezelőtt kezdtem el, abból az indítatásból, hogy minden évben lesz egy sorozat, ami végig kíséri az évemet. Na hát annyira sikerült 2022-ben leredukálni az olvasmányaimnak a listáját és az idejét, hogy nem sikerült a Percy Jackson sorozatnak az újraolvasása, ezért még mindig van belőle. Egyáltalán nem bánom, azt viszont igen, hogy ennek az olvasását most az záróvizsga miatt nagyon-nagyon elhúztam, és nem tudtam annyira belemerülni, mint az első alkalommal, akkor ugyanis konkrétan 1 nap alatt felfaltam ezt a könyvet. Egy kicsit vett is el az értékéből, viszont ami jó volt benne, hogy a nyelv táblatából, mert egyáltalán nem emlékeztem rá, hogy mi történik benne, így meg tudott lepni, és együtt tudtam izgulni a karakterekkel. Ebben is mindig történik valami, és akármennyire is haj ez a Harry Potterre, azért Mr. Riordan igyekszik azt megtenni, hogy ne élezze ki annyira Percyre a cselekményt a kötet során, de azért mégis lehet tudni, hogy ő lesz azért a főszereplő, ő maradott a végén, róla szól mégiscsak minden. Így újraolvasás után én erre 4 csillagot tudtam adni a MOI-on, de mint ahogy ezt szoktam említeni, ez most inkább nekem szól, mint sem a könyvnek. Legközelebb majd jobban próbálok figyelni, hogyha az időzítés ennyire szerencsétlenül sikerül, akkor inkább vagy újrakezdjem, vagy igyekezzek ne félben hagyni könyvet arra az időszakra, amikor tudom, hogy nem fogok tudni annyit olvasni. A 3. könyv pedig Moskát Anitától, az Írha és bőr, amit már minden vizsga után kezdtem el, és pont ezért nagyon hamar végig tudtam olvasni. Nem látszik egyáltalán ezen a könyvön, hogy ez 608 oldal, nagyon ügyesen rakta össze a Gabó kiadó kis vékony lapokkal, hogy egyáltalán ne tűnjön fel, hogy ez igazából egy jó hosszú történet. Nagyon tetszett,
Mindösszesen 4,5 csillagot tudtam ráadni, és a fél csillag levonás is csak azért jár, mert nem volt ez a hú, há, ó, azt a mindenségit élményem vele kapcsolatban, de rendkívül elgondolkodtató témát feszeget. Tulajdonképpen, ha bármely csoportot kiválasztjuk a társadalomban, akik valami oknál fogva a kisebbséget képeznek, akkor megértjük azt, hogy mit is szeretne a fajzatok történetén keresztül megmutatni nekünk. Nagyon érdekes, mert ezt a könyvet mindenki, akit a Mojon követek, szerette, aki még olvasta természetesen, és az első 20 oldal környékén úgy voltam vele, hogy nem hiszem el, mert megint én leszek a kivétel, akinek ez nem tetszik, de az első sokk és az undor első hullámai után, ahogy ezen túl tudtam lépni, mert nagyon hamar megláttam, hogy sokkal mélyebb ez a könyv, mint aminek elsőre látszik. Tudom is jó szívvel ajánlani bárkinek, aki mélyebb témájú olvasmányokat keres, akkor is, ha olvasott már az írónőtől, és akkor is, ha nem, én biztos, hogy fogok még. Most pedig rátérek a februárban megvásárolt könyvekre. Tulajdonképpen egy napon szereztem meg az összeset, és ebben a hónapban csak angol nyelvű könyveket vettem. Hogy miért ez így sikerült, fogalmam sincs. Az egyik Stephen King, George R.R. Martin, Dan Simmons novelláit tartalmazó Dark Visions, a másik pedig Silvia Moreno Garcia Mexican Gothic című kötete. Ezt a kettőt egyfajta jutalomként vásároltam meg saját magamnak, amiért megszereztem az abszolutóriumot a fordítóképzésen. Ehhez angol nyelvű olvasmányok dukáltak, ezt nagyon régóta szerettem volna már elolvasni és megvenni, de semmiképpen nem magyarul, ezt pedig csak megláttam az endbook.hu-n, úgyhogy már le is csaptam rá. A harmadik könyv pedig Mappe Ollila tollából a Once Upon a Nightwish. A zenekar nagyon közel áll a szívemhez 13 éves korom óta, azóta is hallgatom, akármi is történt a bandában az elmúlt évek alatt. Nagyjából ismerem is a történetet, ami ebben le van írva, de mégis szeretném úgy elolvasni, hogy nem összeullózott cikkeket és pletykákat keresgélek, hanem nagyjából azért hiteles forrásból szeretnék megtudni mindent az egyik kedvenc bandámról. Nagyon kíváncsian várom, hogy mit fogok belőle megtudni, amit még eddig nem hallottam. Azt már tudom, hogy olyan képeket is tartalmaz ez a könyv, amelyeket korábban sehol máshol nem láttam, úgyhogy már ezért megérte. És ennyi lett volna a februári jelentés. Ha bármelyik könyv ismerős nektek, írjátok meg kommentben, hogy mi volt róla a véleményetek. Ha pedig tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, terjesszétek az igét, vagy iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!